előadókat, hogy jöjjenek ki a pódiumra. A Bókai nem tud jönni, mert orvosi vizsgálatra megy, és ezért a Csókás Máté a délutánra átmegy, és tehát a Máté most a délelőttől át délutánra is. Kedves barátaim, kezdjük el, mert időszűkségben vagyunk. További várakozás az nagy luxus lenne. Hát hívva vagy később ültözén. Jó volt, András. Jó volt. Kedves barátaim, elkezdjük a második ülést, amelynek én vagyok az elnöke. Tájékoztatom a jelenlévőket arról, hogy Csókás Máté előadását áttesszük délutánra, ugyanis Bokai Antal nem tud sajnos előadást tartani, orvoshoz kellett mennie, ezért a délutáni szeánszok egy kicsit megbillennének, ezért ennek a kiegyensúlyozására megkértük Mátét, hogy ha nincs ellene kifogása, akkor a délelőtti előadását áttesszük a Bókai helyére délutánra, és akkor most ma délelőtt 3 előadás fog elhangzani. Az első előadónk Mercs István, Közös teher, az élet, Móricz Zsigmond és a szép szó címmel tartja meg előadását. Kérlek. Egy pillanat, akkor kiveszem. Kezdjük. Pillanat csak. És akkor ezt hogy lehet láthatóvá tenni? Nem tudom, hogy valaki tudja-e. Tehát... Előbb senkinek? Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit, és nagyon nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek. Előzetesen azt az információt kaptam, hogy 15 perce van nagyjából kalibrálva. Én megkérem Erdőt a tanár urat, hogy nyugodtan lőjön le, hogyha 15 perc környékén vagyunk. Sőt, szeretném kérni, hogy esetleg ilyen 12-13 percként szóljon be. Hosszabb lett az előadásom, hosszabb lenne az előadásom, mint amit itt prezentálni tudok. Móricz Zsigmond és a szép szó, és itt nem csupán a személyes viszonyra gondolok, hanem a szerkesztőségből választottam ki 3 szemét. Nyilvánvalóan 3 talán leginkább meghatározó szemét, akik az előző előadásokban is említve lettek, tehát természetesen József Attilát, Fejtő Ferencet és Ignótusz Pált. Ezek közül minden valószínűség szerint a József Attila témának a részbeni kifejtésére lesz csak időm. Vizsgálaton során nem hagyatkoztam csupán a szerkesztői munkával járó kapcsolattartásra, mivel az irodalmi szakmai kapcsolatok mélyen beágyazódtak az alapjában eltérő művészet és társadalom felfogási megközelítések teoretikus világába, és mindez körbefonta az interpersonális viszonyrendszer szövevényes és bonyolult hálója. Ennek áttekintésére a szép szó 1936 március előtti, tehát indulása előtti mintegy fél évtizedre is ki kell tekintenünk. És ez a helyzetet kuszábbá és burjánzóbbá teszi, hiszen mind a megígérzett személyek, mind elméleti felfogásuk, mind pedig egymáshoz való személyközi kapcsolataik dinamikusan alakultak, jelentős változáson mentek át. És akkor, tehát erről beszéltünk is korábban. A kávéházban azok gyűltek össze, akik az Új Magyar Földnek, a Barta Miklós Társaság röpiratának 1930-as számát írták. Attila szemmel láthatóan tekintélynek örvendett a velük egykorúak között. Rajtam kívül még egy vendég volt a társaságban, Jancsó Elemér Kolozsvárról. Mikor harmadnapra Leányfalura hajóztam Móricz Zsigmondékhoz, Jancsó Elemér velem tartott, de Attila a világért sem akart vizitbe menni Móriczhoz, holott erre váltig kértem, kérleltem.
Alig, hanem még akkor nem volt olyan jóban Zsiga bácsival, mint néhány évvel később. Idézet bezárva. A visszaemlékező sorokat Móricz felvidéki, vagyis szlovenszkói útjájának szervezője, vezetője, Szalantai Rezső vetette papírra, egy 1930. augusztus végi anyaországi látogatására visszagondolva. Csak feltételezésbe bocsátkozhatnánk, hogy József Attilának az álhatatos győzködések ellenére miért nem akaródzott semmiképp Leányfalura menni. A népi író kibontakozó mozgalmával erős átfedést mutató Bartások, mint Szalonta is megjegyzi, megkülönböztetett figyelemmel fordultak József Attila irányába. Annak a József Attilának az irányába, aki ekkor már a népi vonal irányából más irányba tekintgetett. A citált kötetben megjelent Magyar mű és Laban szemlet című írása már markáns marxista jegyeket mutat. Szalantai felidézi azt is, hogy József Attila kezébe nyomta az ekkor megjelent Babics ellenes iratát, amit ő végigolvasva értetlenül fogadott. Megmondtam Attilának, mikor visszatelepedett hozzám, hogy én Babicsot is szeretném felkeresni, mert Babics nagyköltő, és mi nem ismerünk oda át partikuláris érdekeket, amikor magyar irodalomról van szó. Idézet bezárva. A könyv ugye Szalantainak az 1938-ban megjelent Móricz utazásairól, felvidéki utazásairól szóló kis tanulmányának a fedőlapja, és hát azt tudni kell róla, hogy ő úgy idézőjelben a végsőkig kitartott, és végül is 1948-ban a lakosságcserének köszönhetően költözött át Budapestre Szalantai, tehát ő a felvidéki magyarság legnehezebb időszakában is ott maradt. József Attila gondolkodásában viszont a 30-as évek elején teret nyert a partikuláris, doktrin elgondolkodás, ami a vitákban harcos és harapós hangütésben nyilvánult meg. Bő fél évvel később, 1931. márciusának végén ez a harcias és harapós kedv Móricz Zsigmond ellen fordult. Kiváltója Móricznak a nyugatban a hó elején megjelent az Irodalom és a faji jelleg című írása. Móricz cikkében Négyesi professzor kifakadására reflektál, melyben az irodalom nemzetietlen vonulata, ennek üregyén pedig Ady ellen szólal fel. Mind a két ügy, ugye Móricz számára szent és megkérdőjelezhetetlen, az Ady ügy pedig még inkább belevisz egy személyes érintettséget, ugye hát neki nagyon-nagyon erős volt az Adyhoz való személyes kötődése. Móricz a cikkében megidéz egy természetesen Szalantai közreműködésével megvalósuló felvidéki utazását, és itt egy hosszabb idézet származik Móricztól. Mi baja van Négyesi Lászlónak Adyval? Ezek az ifjú magyarok ott a határon túl Adyból indultak ki, és Ady kultúrmagyarságának és gondolatai gyújtották fel bennük a szent tüzet, hogy lehetnek magyarul is kultúremberek, méltóak nem csak a környező idegen nyelvű népelemekhez, hanem Európa kultúrájához. Ha Ady kultúrmagyarságának a gondolatai gyújtották fel bennük a szent tüzet, hogy lehetnek magyarul is kultúremberek, méltóak környező idegen nyelvű népelemekhez, hanem Európa kultúrájához? Ha Ady el tudta érni abban a folytott régi levegőben, ők még könnyebben és még muszájabbul kell, hogy megszerezzék ezt a modern világszemléletet, amely nélkül egyszerű élet mégsem lehetséges számukra. Idézet befejezve. Móricz mondataiban visszaköszön az a Szalantai által József Attilának címzett gondolat, hogy az idegenben szakított magyarság számára a partikularitás, minden nemzeti érdeket kisajátító irodalom, végső soron a politika, az nem helyes megnyilvánulás. Móricz válaszának köszönhetően vita bontakozott ki, amelyben József Attila, ahogy azt Móricz és Zsigmond elképzeli címmel, megjelent szövegével kíván bekapcsolódni. Erről jegyzi meg valaki Anna, hogy ezzel a malackodó Móriczka viccekre asszociáltató címmel akarta Móriczot már megpiszkálni, már a címmel is. De azért a pontossághoz hozzátartozik, hogy József Attila másképp is játszik, rájátszik a Móricz rövid kis szövegnek az egyetlen egy soros mondatára, és ami egyben egy bekebzés is. Így szól, a négyesire utal ezzel Móricz:
ahogy ő képzeli a nép egyéniségeket. Tehát József Attila lehet, hogy a Móriczka viccekkel is játszott, ezt nem tudom, hogy a 30-as években a Móriczka viccesek mennyire voltak elterjedve, de hogy József Attila a szövegre rájátszik, az viszont egyértelmű. Móricz a határon kívülre szakított magyarság gondolataira rezonál. József Attila nem. Számára a törvény háborús még, Svasgyurújban még nincs belevésve a szép szó, hogy új világ, jog, föld, és ebből a szempontból mindegy, hogy József Attila harapós kedvén felbuzdulva, vagy mint azt Tasi József érzékelteti, Zsolt Bélának és Hatvani Lajosnak a hergelésére vetette ezt a szövegét papírra. Arról jelenleg nincs adatunk, hogy Móricz rezonált volna József Attila írására. Lehet, hogy a naplókban még valamit találunk erről. Móricz elégikus búcsúztatája, a következő nagyobb ugranék a viszonyban, rendszerben azért is, mert erre igazándiból nem is akartam ennyi időt szállni, csak hát belebotlottam, legjobb értelemben. Úgy gondoltam, hogy ez a viszony annyira meg van írva idézőjelbe, és annyian sokan foglalkoztak vele, hogy már nehéz újat találni, de ez a határon túli magyarság viszonya, a magyar nemzet faji jellege, ez egy érdekes kérdés, és hát ha lesz majd egyszer alkalom rá, akkor ezt inkább Fejtő Ferenc kapcsán, és ugye a 38-as körútjuk kapcsán tárgyalnám. Én visszatérek itt Móriczhoz. És ugye Móricz ugye a szép szó József Attilára emlékező számába egy nagyon szép elégikus búcsúztatót írt, amiből süt a hiányérzet, hogy elmulasztotta fiatalabb pályatársának megismerését. Ez a hiányérzet természetesen adekvát, valós és mély, de egyben fikcionális. József Attila a 30-as évek fordulójától ideológiailag igen nagy kitérő térve érkezett el 1936 őszén telén a Hadik kávéházba, Móricz asztalához, jutott el a népiek sok elgondolását beépítő népfrontos felfogásig, mely egyben a népiekkel szembeni szembenállást is sublimálta. Móricz pedig csak a 30-as évek közepétől csibeszínre lépésével fordult, a nekrológban már erősen körvonalazott, majd a József Attila emlékesten felolvasott, aztán megjelentetett Várostömb című emlékbeszédben programmá formált proletár témához. Móricz őszintén fordult az emberek iránt, de a vallomásos vallomás témát jelentett számára. Ahogy Németh László mondta, Móricznak novella agya volt. Amellett hihetetlen munkabírással végezte írói, szerkesztői, szervezői tevékenységét, és Petőfin kívül nincs még egy olyan magyar irodalmi személyiség, aki olyan fáradhatatlanul és kitartással rótta volna a Kárpát-medence magyarság útjait, mint ő. Rengeteg szorosabb vagy távoli kapcsolatot működtetett, de hullámzó intenzitással. Az életében megjelenő személyekkel való kapcsolat erősségét erősen befolyásolta, hogy mit remélhetett, mit kaphat tőle. Nem érdekből, csupán csak szikár ökonómiai szempontból. Szeretett volna még József Attilával találkozni, visszagondolva joggal gondolhatta, hogy ezek a találkozások akár enyhíthették volna a költő lelki válságát is akár. De közben témát is gyűjtögetett. Az emberi gesztus és az írói anyaggyűjtés terén József Attila felé fordulás, érdeklődés párhuzamot mutat azzal a magatartással, ahogy Magos Olga irányába viselkedett. Ugye 1925-től lett egy szorosabb kapcsolatuk, és ennek majd fogok beszélni az irodalmi vonatkozásairól. Magos Olga az a személy, akit Móricz, ha jól emlékszem, 17 év alatt 8-szor kérte meg a kezét, és mind a 8-szor elutasította Magos Olga a házasság. Tehát az Olgát járt. Olga valóban elsősorban nem testi szépségével hat rám, hanem lelkiekkel. Úgy tűnik fel előttem, hogy nőben senkivel sem találkoztam, aki annyi bájjal, szellemességgel, nem kicsattanó sziporkával, hanem tökéletes Juluka, ugye ez a Raboroszlán hőse, és egyben az utolsó olyan Móricz regény hős, akit egyébként meg Jankáról mintázott, és ugye most éppen Magos Olgát állítja Jankával párhuzamba. Tehát nyugodt lelkiségével áll velem.
Azon felül olyan társadalmi osztályt képvisel, amelyet nagyon szeretnék megismerni, de nincs rá módom. A gentry, ugye így írta Móricz a naplóba, nyílna meg a segítségével előttem. Ezzel a kormányzó rétegébe nézhetnék bele. Mivel pedig én csak élmények alapján tudok írni, tehát nagyon szükségesnek érzem, hogy ezt a korhadt és elrontott standardot valósággal megismerjem. Idézet vége. Kétségtelen, hogy folyamatosan meglévő, de időre felerősödő érzésekkel viseltetett Magos Olgára. Igen, 18 év alatt 7-szer kértem meg, itt van egész pontosan, ezt ki is írtam. Mindez azonban nem akadályozta meg, hogy róla mintázza a Betyár Dea grófnőjét, vagy egy ember élete sem tökéletes csak a halállal, 1936-os novellában megírja Magos Olga unököcsének, Kardos Lászlónak tragikus repülőgép szerencsétlenségét. Tette ezt olyan részletességgel, hogy egész Debrecennek szolgáltatott okot találgatásra, hogy honnan szerzett ennyire benfentes információkat. Kétségtelen, hogy meglévő együttérzéssel viseltetett József Attila iránt is. Mindez azonban nem akadályozta meg, hogy a költő Hadik kávéházbeli vallomásainak egyik epizódját megírja a Karácsonykor jobban fáj című novellában. Ám fontos megjegyeznünk, hogy ez a szöveg, ami ugye 1936 decemberében jelent meg a Pester Lloydban, csak németül jelent meg, sőt Móricz életében és József Attila életében sem jelent meg magyarul. Csak az író halála után 15 évvel József Attila halálának a 20. évfordulójára adták ki, Szabolcsi Miklós adta ki, és a hagyatékban talált kézirat alapján. Móricz rám jellemző a diszkréció. Tudjuk, hogy rengeteg konfliktusa volt abból, hogy a regény alakjaiban, novella hőseiben bizonyos személyek magukra ismertek, és ezt nehezen viselték. Példák vannak rá, hogy egy-egy szöveget, és a műveiben nem csak művészeti alkotást látott, hanem ez nem lesz egy szép gondolat, de kereseti forrást is. Példák vannak rá, hogy a szövegeket több változatban, különböző helyeken jelentette meg, és honoráriumot ugye természetesen fölvette. Régi munkáit menetrendszerűen szinte 2-3 évente újra és újra kiadja. Tehát az adminisztrációját ő maga elvégezte. Ebben az esetben viszont egyértelmű, hogy a tapintat és a jó érzés vitte rá, hogy ez a novella 2 évtizedig csak németül, szűk körben volt hozzáférhető. Nincs arról adatunk, hogy József Attila maga ismerte volna ezt a szöveget. 1936 végén Móricz pont olyan röntgenszerű tisztánlátással látta József Attila lelkiválságát, mint ahogy azt a Vágó Márta visszaemlékezése szerint egyetlen találkozásuk során Thomas Mann is felmérte. És itt lehetne kilépni a meg nem írt proletár regény témájához, ugye 2 regénytöredék, vagy inkább csak azt mondanám, hogy regénytöredék előzmény van Móricz hagyatékban, ami a proletár témával foglalkozott, és ehhez lett volna számára nagyon-nagyon fontos forrás József Attila. József Attila hiányában, valószínűleg a kettőt összefűzte volna, József Attila hiányában a regény a Csibe visszaemlékezésekre alapul, és ez lett az árvácska, de Schuster maradjon a kaptafánál. József Attila élményeinek hiányában, vagy a proletárs lét élményeinek hiányában, átélt és meghallgatott élményeinek hiányában Móricz végül az árvácska főhősét nem viszi el a városi szegénység szintjéig, ugye Tanyákon van az első 2 helyben, illetve egy kisvárosban, talán egy gépész részéről. Sok mindenről lehetne még beszélni József Attila kapcsán is, lehetne beszélni Ignótusz Pál kapcsán és Fejtő kapcsán, már fel is vetettem, hogy mi lenne a fő vonalom. Ignótusz Pállal kapcsolatban egyetlen egy mondatot jegyeznék meg, mégpedig, hogy miként vették le. Ugye Ignótusz nagyon sajnálta és nagyon fájlalta, hogy az apja nevét levették a Nyugatról, a Nyugat címlapjáról 29-ben, akkor, amikor Móricz és Babics együtt lett a Nyugatnak a szerkesztője. És ha megnézzük, ugye Ignótusz mondja, hogy kettejük között Móricz volt magával a brutálisabb és ennyivel becsületesebb, hát értsd meg, fiam, mondta, amit arra igyekezett rábízani, hogy továbbra is írjak a folyóiratba, és hogy próbáljam meg apámat is megengesztelni irányukba, értsd meg, apád nem jó lobogó. Babics viszont ugye került ezt a konfliktust. Ignótusz Pál jobban haragudott évtizedekig Babicsra,
Aztán Fenyő Miklós 1940-es évek környékén magára vállalta ezt az ügyet, de ami új fejlemény, hogy most Móricz szemszögéből is meg tudjuk olvasni, és egyetlen egy napló részletet vetítek ki itt a végére. Ennek a napló részletnek a nem aláhúzott részét azt Móricz Világ megjelentette a Móricz Zsigmond szerkesztő úr című művében, és hát a lényeg viszont az aláhúzott részben lesz. Ugye a neutrális szöveg az ott maradt. Földi hozott egy új programot, a nyugatról levenni Ignótusz nevét, főszerkesztő csak én lehetek. Én volnék az egyetlen, aki a nemzeti koncentrációt megteremtettem. Ez a két szó nemzeti koncentráció fölgyújtott, a fölgyújtott szót meghagyta egyébként. Abban a pillanatban elfogadtam. Tehát a napló alapján egyértelművé vált, hogy ez a tett, ez Móriczhoz köthető. Ignótusz Pál erről nem tudott haláláig. Köszönöm szépen figyelmet. Köszönöm szépen, és akkor most megkérem Csundellik Pétert, az In Memoriam dr. K. Havas Géza publicisztikája címmel tartsa meg az előadását. Üdvözlöm a tisztelt jelenlévőket, és hát hadd mondjak köszönetet a meghívásért. Mindig megtisztelő, amikor irodalomtörténészek megkérnek, hogy történészként adjak elő egy alapvetően irodalomtörténeti konferencián, és hát nagy örömömre megkaptam a felkérést, hogy itt a szép szó kapcsán beszélessek egyik kedvenc publicistámról, K. Havas Gézáról. K. Havas Géza az én életemben nagyon sokáig csak egy lábjegyzet volt, hiszen az általános iskolai, illetve középiskolai tanulmányaimból, Örkény István egyperceséből, az In Memoriam dr. KHG-ből ismertem K. Havas Gézát, mint csak egy lábjegyzetet. Ugye ez az emlékezetes és nagyon erős Örkény egyperces, amelyben kérdésekkel provokál a humanista intellektuál, amikor a koncentrációs táborban ugye megkérdezi az őrét, hogy Hödler liris ihnen unbekannt, és aztán felteszi tovább a kérdést, hogy és Heine, és Schiller, és Rilke, míg végre az őr elpirosodva fogja és lelövi dr. KHG-t. És ebben az Örkény egypercesben nagyon nagy erővel van belesűrítve igazából a 20. századi történettudományt leginkább izgató kérdés, hogy miért van az, hogy Németország, a filozófusok és a költőknek a hona gyakorlatilag a történelem egyik legbalbárabb, legsötétebb államalakulatát és leggonoszabb erejét termelte ki. Ismertem minden K. Havas Géza nevét, és utána jó sokára került ismét a kezembe K. Havas Gézának a munkássága. Bő 15 évvel ezelőtt az egyetemi szakdolgozatomat, a történelemszakos szakdolgozatomat a két világháború közti magyar történetírásról írtam, erősen Szegfű Gyula fókusszal, de kitekintéssel a korban jelentkező nemzeti szocialista történetírásra is, és így jutottam el Málnás Jödönhöz, valamint Málnás Jödönnek a Magyar Nemzet őszinte története című 1937-es művéhez. Na most a Málnás Jödön recepció, az, amikor én írtam róla, az nagyon-nagyon sporadikus volt, és az egyik cikk, recepció, kritika, ami foglalkozott Málnás Jödön történetírásával, az K. Havas Gézáé. Ezt az írást megtaláltam a Keredi János szerkesztette Talpra halottak című válogatásban, amelyben a cím, ez a kötet, amely 1937-1944 közti K. Havas Géza publicisztikákat foglalja össze. A cím maga arra utal, hogy állítólag a Waterloo-i csata idején egy francia tábornok, mikor vesztésre állt minden, akkor elüvöltötte magát, hogy talpra halottak, talpra halottak. És hát kik a halottak? Azok az értelmiségiek, akiket csak azt tagadták meg, ami a lényegük. Akik nem álltak ellen a 30-as években az egyre inkább szélsőjobbra tolódó Magyarország szellemi életének, a hatalomnak, és 1939-ben, amikor megszervezték a sajtótörvény szigorításával az Országos Magyar Sajtókamarát,
akkor Kávas Géza megírta a Talpra halottak című írását, bíztatva a halott magyar újságírókat, akik hát nem igazán voltak újságírók, hiszen nem látták el azt a feladatot, hogy az újságírónak a feladata az, hogy a negyedik hatalmi ág legyen, hogy kontrollálja a hatalmat, hanem kiszolgálták. És Kávas Géza így szólította meg őket, talpra halottak, talpra, gyerünk, gyerünk, végre hallassátok hangotok. Merjetek kiállni a hatalom mellett. Lázadjatok a hatalom érdekében. És ez annyira szép, hiszen mindig röhelyes és nagyon szomorú, amikor megjelennek a hatalom mellett lázadók, akik keményen hallatják a hangukat egy hatalom érdekében. Na most Kávas Géza nem ilyen volt. És hadd idézzem ezt az írását, amit Mánási Ödörről írt, és ami ráirányította a figyelmem Kávas Géza publicisztikájára. Igyekszem majd sokszor idézni, amennyit lehet, ugyanis nagyon tetszik az, amit Szerb Antal ír a Magyar Irodalomtörténet című művében, hogy az irodalomtörténész feladata, hogy a régi nagy értékek, a régi nagy írók reklámfőnöke legyen, úgyhogy hát egy viszonylag elfeledett írót, publicistát, Kávas Gézát itt most megjelenítsek. Azt írja a Mánási Ödörről, aki hát valóban tragikus pályát futott be. Mánási Ödön a Szépszóban is publikáló Verbőci tanulmányát sokan méltatták, egy alapvetően szociáldemokrata történész volt, aki a Gróf Csák Imre Bíbornok élet és kora című művével lényegében úgy tűnt, hogy Acsád Ignácnak és Grünwald Bélának, tehát a baloldali, részben szocdem irányultságú, részben polgárradikális, elitkritikus történetírásnak lesz a folytatója. És mindez hát így átfordult a szocialistából nemzeti szocialistává, amikor 1937-ben a Magyar Nemzet őszinte története című összefoglalásában az addigi osztályellentétek mentén szerveződő Mánási Ödön történetírásban az osztályellentétek egy faji ellentét színezetet is kaptak, ugyanis úgy értelmezte a magyar történetet, hogy az alullévők azok az ugorok, akiket elnyomtak mindig a turániak, és persze aztán megérkeznek a zsidók is a magyar történelembe, hogy a judeokapitalizmus pedig mindent elfolytson. Na most idézném Kávas Gézát. Ugye a Magyar Nemzet őszinte története ellentétben a korábbi Mánási Ödön munkákkal, hát és mondjam, már nem tudósi erényekről szól, úgyhogy átadom a szót Kávasnak. Forrást nem nevez meg, hiszen ez egy korszerű tudóstól nem várható. Ő tudja ezt, és ha nem hiszik, hát kész rá megesküdni. A tények helyét a kinyilatkoztatás foglalja el, és ha más nem is, a próféta feltétlenül hisz saját kinyilatkoztatásában. Teljes biztonsággal állapítja meg több száz éve halott történelmi alakok fajiságát, sőt fajkeveredéseit, és minden jellemzést tökéletesen pótolhatónak érez e faj megállapításokkal. Ugor, török, dinári, halljuk egyikre másikra, és az egész magyar történelem feloldódik a fogalmakban, illetve álfogalmakban. Majd láthatjuk, hogy Kávas Géza munkásságában mindig kiemelt szerepet kap az álfogalmaknak a kritikája. Tovább folytatom. Mánási Ödönt börtönre ítélték ezért a művéért, szabadulása után pedig már nyíltan csatlakozott Szálasék mozgalmához. Ideológiai vezető lesz, folytatja Mánási. Amit mond, annak már tartalma sincs, csak szövege, és meglehetősen rossz hangzású szövege. És akinek kedve van, gondolja meg, mit jelent az olyan mozgalom, amely mindent, ami magasabb rendű nála, lehúz magához. Mit jelent a mozgalom, amely szellemi vezetőiből csak az indulatot tudja felhasználni, értelmiség elemeiből az értelmetlenséget váltja ki, és ez megtörtént, rájuk bíz az ideológiai vezetést. Gondoljuk ezt meg, és vonjuk le tanulságait. Mert tudnunk kell, hogy mindez nem véletlen. A tudást és igazságra törekvést a nyilas mozgalom nem tudja felhasználni. És ez alig, hanem jó szándékú tudós, aki belülről akart őket megváltoztatni, most több-kevesebb rezignációval állapíthatja meg, hogy a változás megtörtént. Ő változott tudósból fősziktartóvá. Fordítva alig, hanem jobb lett volna. Na most ez egy nagyon erős mű, és hát benne van mindez, ami egy igazán jó publicisztikát azzá tesz, hogy az egyediből levon egy általános következtetést. És sokszor jut eszembe ez a publicisztika, amikor ma is az indulattól, vagy éppen az alkoholtól, vagy mindkettőtől vöröslő fejű, szebb napokat látott értelmiségieket hallok kiállni, ágálni, harcolni egy vezér, vagy éppenséggel egy párt mellett, úgy, hogy már túl vannak a teljes emberi és szakmai önmegsemmisítésen, és ezt azt tagadták meg, mint ami a lényegük lett volna vala értelmiségiként. És ez, hogy valaki az egyediből levonja az általánost, ugye ez, amit úgy fogalmazott meg Új Péter
egykoron a 2016-ban kinyírt Népszabadságban, hogy az induktívból kell eljutni a deduktívba, az egyediből az általánosba. És ezt kaptam meg Kávas Géza publicisztikáiban, és azt mondhatom, hogy Ady Endre mellett, hát így a kedvenc szerzőm lett. Úgyhogy röviden adok egy áttekintést, és igyekszem Kávas Géza elméletét, írásait elhelyezni egy kis eszmetörténeti kontextusban, valamint még idézgetnék, hogyha lesz még erre időm. Kávas Géza egy baloldali családból ugye, származott. Édesapja Havas Hugó nagykanizsai ügyvéd volt, aki maga a nagykanizsai direktóriumban szerepet vállalt, később a fehér terror áldozata lett. Kávas Géza megörökölt édesapjától a baloldali szimpátiákat és a baloldali kapcsolatokat. Ugyan egyházi iskolába járt, de a nagykanizsai piarista gimnáziumot nem végezte el, végül a Székesfehérvár cisztercieknél szerzett érettségit. Az egyetemre nem járhatott, ugye a numerus clausus miatt, tehát az Örkény novellában szereplő ugye, doktor KHG nem volt doktor. Alkatilag volt doktor, értelmiségiként volt doktor, és abban, hogy hitt a racionalizmusban. Mindenkit kiigazított, mindig magyarázott, kényszeresen magyarázott. Az 1920-as évek közepétől banktisztviselőként dolgozott, és hát a magánalkalmazottakban különösen erős volt, az amúgy országosan nem igazán erős, illegális kommunista mozgalom. Kávas Géza belekerült ebbe a mozgalomba, röpiratokat terjesztett, így letartóztatták. Akkor 1932-ben szabadul, utána hát minden volt gyakorlatilag, akár mint egy Rejtő Jenő regényhős, többek között Pékinas, vagy éppenséggel a Svábhegyi nagyszállóban volt fürdős, ahol hát kamatoztatta azt, hogy a különböző külföldi vendégeket angolul, franciául, németül, vagy aki azt akarta, akár ógörögül is meg tudta szólítani, ugyanis eredetileg klasszika filológusnak készült. Elképesztő tájékozottsága volt Kávas Gézának, és ezt a tájékozottságot, főleg a gazdasági ismereteit kamatoztatta, amikor a 30-as évek második felében előbb a századunkban, tehát a Csécs Imre, Vámber Usztenféle polgárjudiciális századunkban, majd a Szép Szóban, kicsit a Magyar Fórumban publikált, előbb hosszabb gazdasági írásokat, majd hát 1939-től a Népszavában kapott lehetőséget az írásra, akkor már inkább rövidebb, gyilkos kritikákban hát próbálta meg levadászni a korszellem kapitányait, ahogy a nőket nevezte. Na most milyen volt Kávas Géza világa, eszmei világa? Tehát ő kommunistaként indul, de a 30-as évek közepére eljut oda, hogy liberális szocialista lesz. Na most a liberális szocializmus hát leginkább Jászai Oszkár nevéhez köthető, aki ekkoriban már az emigrációban, az Egyesült Államokban, Oberlinben próbálta kidolgozni a liberális szocializmusnak az elméletét. Magyar követője volt, vagy Jászitól részben függetlenül jutott erre a következtetésre Kávas Géza, hogy egy szocializmus csak liberális lehet, tehát a magántulajdonon kell alapulnia. Mert ha a tulajdont kollektivizálják, akkor lényegében az embert is kollektivizálják. Tehát valahogy az embernek lényegében a méltóságot, vagy a szabadságot a magántulajdon birtoklása adhatja. Persze ezt a magántulajdont szövetkezetekbe kell valahogy szervezni, tehát segíteni kell. A szabad piaccal szemben kritikus volt a szabad szocializmus, vagy ez a liberális szocializmus. Mondhat, hogy egy harmadik utat képviselt. Na most Kávas Géza hát nagyon kritikus volt a nagyon radikális, földosztó mozgalommal szemben a 30-as években. Tehát egyszerre volt kritikus a nagybirtokot védő, valamint a nagybirtokot mindenáron felosztani akaró mozgalmakkal szemben. Most már szóval Kávas Géza a Henry George-nak a Haladás és szegénység című 1879-es munkája nyomán úgy képviselte, hogy nem a munkát kell megadóztatni, hanem az el nem végzett munkát. Tehát a megműveletlen földterületeket kell súlyos adókkal sújtani, hogy így munkára, vagy legalábbis a megműveletlen földterületektől való megszabadulásra kényszerítse a tulajdonosokat. A földkérdésben ez volt az álláspontja. A zsidó kérdésben, idézőjelben használom, az, hogy ugye Adyhoz kell asszimilálódni, ahogy azt Komlós Saladár megfogalmazta. Farkas Gyula, vagy őt nevezte Julius Farkasnak a munkája kapcsán, hát ugye kritikával jegyezte meg, hogy ugye ma már a 30-as évek végén az asszimiláció egyetlen bizonyítéka, ha valaki antiszemita. Na most hát ő az antiszemitákhoz nem akart asszimilálódni, büszkén vállalta, hogy disszimiláns.
és disszimilánsként képvisel ugye egyfajta értékeket. A nemzeti kérdés kapcsán a fogalmi tisztázásra törekvő Kávas Géza ugye bírálta Mi a Magyar című 1939-es kötetnek a szerzőit. Úgy vélte, hogy ilyen ködös általánosításokkal sehova sem megyünk, homályos tételek, ellentmondó állítások, szerinte önmagában a magyarságnak a fogalma, hogy ezt így megállapítsuk, ez nem működik. Mondhatni, hogy rossz kérdésre csak rossz feletet lehet adni. Ahogy ő megfogalmazta, hogy Vörös Marti verséből nem lehet a magyarságra következtetni, a magyarság lelki alkatára, csak Vörös Martira. Vörös Marti neki nagyon fontos volt, amikor egyszer megkérdezték, Kős Milán visszaemlékezése szerint, hogy miért nem emigrál Magyarországról, hiszen az Economistnak lehetne a gazdasági szakírója, akkor dühösen azt válaszolta Kávas Géza egy kocsmában, hogy látod, Vörös Martiért, és ezért a 2 deci borért nem hagyom itt ezt az országot. A népi urbánus ellentét kapcsán bírálta a népieket. Szimpatizálta a népi mozgalommal, de akkor bírálta azt, hogy a népiek nem állnak azon az intellektuális magaslaton, és azon a mondjuk így gazdasági tudáson, ami kapcsán igazán építő kritikát megfogalmazhatnának a rendszerrel szemben. Hangsúlyozta persze, hogy az, hogy bírálja a népíróknak a kritikáit, és kimutatja azt, hogy balgaságokat írnak a szociográfiáikban, az nem jelenti azt, hogy ő egyetérten a rendszerrel. Fia Gézáról, a Viasok szerzőre azt írja, hogy vágyai rágalmak, javaslatai ostobaságok. A régi ostobaságok között van a nemzetköziség bírálata, az új ostobaságok között mondjuk a lélekelemzés. Kovács Imréről megállapítja a Kivándorlás című 38-as műve kapcsán. Csak jó írás tehet jó szolgálatot, a kivándorlás pedig gyenge írás. És hogy még egy nagyon jó szellemes idézetet hozzak, Hídvégi János, a Hulló Magyarország szerzője kapcsán, hogy az Ormánsági Egykézés, azt írja, idézi a Hídvégi művét. El fog tűnni a fehér faj, mert a gólya nem hoz gyermeket. Mire megjegyzi Kávas Géza. A könyv prospektusa szerint a szerző orvos, de mi kételkedünk ebben. Na most, csak nagyon röviden, és akkor lekerekítem. Szálasi Ferenc kapcsán, Szálasi Ferenc, vagy Kéigáz támadás a politikában címmel mutatja be, hogy Szálasi művében a világos értelmetlenségeket miképpen váltja fel a totális értelmetlenség, miután már Málnás-Jödön, ugye az ideológus főszéktartó sem engedő, hogy Szálasi Ferenc megszólaljon, és mondjuk Szálasi Ferenccel kontrasztálja Vágó Pált, aki hát a mérnökből lett a nyilasoknak a gazdasági szakértője, de hát, hogy milyen gazdasági szakértő. Vágó Pál abból indult ki, hogy ugye az inflációt az okozza, hogy az emberek tudják költeni a pénzüket. Ezért, ha drágaság van a politikában, akkor ezt az államnak úgy kell kezelnie, hogy az állami alkalmazottaknak a fizetését lecsökkenti, hogy kevesebb pénzt tudjanak költeni, és így akkor majd csökkennek az árak. És ez még a legvilágosabb érvelés ebben a totális baromságban. Hosszasan tudnám sorolni a Kávas Gézának a politikáját, amiben neki megy a korszellem kapitányainak. Szembesít azzal a világos érveléseket, úristen, milyen bolondok vannak itt. És alig, hanem, hogyha egy írást kéne kiemelni, ami nagyon jól leírja Kávas Gézának a szemléletét, akkor az Elmebaj dicsérete című 1944. januári írása. Ez arról szól, hogy Szálasi Ferenc már lényegében nagyon közel ugye a hatalom felé, azt mondja, hogy akik valaha elhagyták a mozgalmat, térjenek vissza, hiszen beláthatják, hogy olyan korban élünk, amikor a bolondoknak van igaza. És így Kávas Géza végigveszi ezt az őrültséget, hogy te Úristen, és eljut oda, hogy milyen időket élünk 1944-ben. És akkor ezzel az idézettel zárom. A 18. század elején a londoni polgárok kedvelt vasárnapi szórakozása volt, hogy felkeresték az elmegyógyintézeteket, ahol kétpenni ellenében tréfálkozhattak a bolondokkal. Azóta haladt a világ. A szuperrézmánok, vagyis hát Szálasi, mint korunk rotterdami Erasmusa, aki a balgasságot dicséri, ma már a szuperrézmánok tréfálkozhatnak az épelmélyűekkel. Meghirdetik az Elmebaj dicséretét, a Téboly evangéliumát, hogy olyan világot élünk, amelyben a bolondoknak mindig igazuk van. Hisszük, hogy ez nem így van.
És minden erőnkkel azon leszünk, hogy a bolondoknak soha se lehessen igazuk. Legfeljebb a téboly az ártfalai közt, ahol a türelmes ápolószemélyzet nem ellenkezik a szerencsétlen betegek rögeszméivel. És hát ha már elmegyógyintézet, annyit mondtak, hogy Kálvas Géza, ugye ő legalább megpróbálta, ahogy ugye McMurphy a Milos Forman filmjében, ő legalább megpróbálta, nem lelőtték, hanem szívrohan végzett vele. Szomorú történet, de hát nem árt emlékezni, és nem árt újraolvasni Kálvas Géza írásait, mert szomorúan aktuálisak. Köszönöm szépen. Sárközi Éva meggyógyult a kedvünkért, és előadást meg tudja tartani. Nem tudom, hogy igénybe Igen. átüljek a másik sarkába. Probléma volt ezzel. Az előadásnak a címe kiírta a szép szó szerkesztői lábjegyzeteiről és egyes aláíratlan közleményeiről. Című előadás. Akkor most én a diametikus. Teljesen hülye. No, a szép szó szerkesztői lábjegyzeteire Tverdota György hívta fel a figyelmem pár éve azzal a megjegyzéssel, hogy némelyiket József Attila írhatta. Vannak ugyanis egyes cikkekben olyan szövegek, melyeket nem a szerző fűzött a tanulmányához, és a jegyzet végén szerk aláírás szerepel. Összesen 4 ilyen lábjegyzet, egy szövegközi zárójeles beszúrás, és egy bevezető, és 2 kommentár fordul elő az 1936-37-es lapszámokban, a későbbiekben egy sem. Ezeken kívül még számos megjegyzés, kommentár, bevezető, kicsit túlságosan begyorsult. Nem akartam ennyire. Megvan. Oké. Szóval, összesen 4 ilyen lábjegyzet, egy szövegközi zárójeles beszúrás, egy bevezető, és 2 kommentár fordul elő az 1936-37-es lapszámokban, a későbbiekben egy sem. Ezeken kívül még számos megjegyzés, kommentár, bevezető, hír, cikk lelhető fel a folyóiratban, jóval kevesebb, mint egyébként abban a korban általában. A legtöbb cikket vagy közleményt valaki mindig aláírta, de a szép szóban is akadnak ilyenek. Na most ezen a 8 eseten kívül viszont ezek a mindenféle szövegek teljesen aláíratlanok, nem szerepel ott, hogy szerkesztő. Mert a szerk, ez szerkesztőt jelent, nem szerkesztőséget, mert az egyik megjegyzésnek ki is van írva, hogy szerkesztői megjegyzés. Arról való gondolkodás, hogy egyes ilyen szövegeknek ki lehet a szerzője, ahhoz is közelebb vihet, hogy jobban megismerjük a gyakorlatban, hogyan oszlottak meg a lap munkatársainak feladatai, ki milyen tevékenységet végzett, és milyen befolyása volt a szép szó szellemi irányítására. Németh Andor monográfiája szerint József Attila csupán tördelői és technikai szerkesztői feladatokat végzett a szép szóban, és legfeljebb a lírai tartalom érdekelte, arra volt némi befolyása. Nem olvasom föl ezt az idézetet tőle, mert megjelent mögöttem. Szabolcsi Miklós viszont úgy vélekedett, ezt idézem, József Attila végig központi szerepet játszott a szép szóban, korábban hajlandók voltunk elfogadni azt a sokban József Attila közvetlen környezetéből is származó nézetet, hogy szerepe névleges volt a folyóiratban. Ma úgy látjuk, hogy kezdettől fogva alapvető szerepet játszott a kialakításában, hogy a szépirodalmi rovatot teljes felelősséggel és nagy gonddal vezette, és ha egy némely kérdésben voltak is a szerkesztők közt nézetkülönbségek, lényegében azért véleményük egységes volt a szerkesztésben. A Németh Andor idézet után volt egy ilyen patchwork, ami elég sok visszaemlékezés naplót, mindenfélét találtam arról, hogy
hogy az egyes szerkesztőknek mi volt a szerepe a lapban, ebből itt mutattam egy kis gyűjteményt, arra nincs idő, hogy ezeket mind felolvassam. Gál István 1969-ben úgy fogalmazott, hogy József Attila szerkesztői tevékenysége a róla kiterjedt irodalom egyik legmostohább fejezete. Eltekintve attól, hogy több kérész életű folyóirat, Új Magyar Föld, Valóság Szabadon szerkesztésében is érdekelve volt, a szép szónál kifejtett irányító és nevelő munkássága nincs még kellően kivizsgálva. Úgy vélem, ez a kérdés azóta sincs megnyugtatóan tisztázva. Szükség lenne egy a témát összefoglaló munkára, amely a folyóirat valamennyi számának részletes elemzésén alapul. Figyelembe veszi a kevés fennmaradt kéziratot és korabeli dokumentumot, és nem csak egybegyűjti a másodlagos forrásokat, visszaemlékezéseket, anekdotákat, naplókat, leveleket, de alapos összehasonlító forráskritikát is ad. A kivetítőn egyébként mögöttem Déri Tibor, Dolmándi László, Fejtő Ferenc, Gál István, Ottó Ferenc, Örkény István, Tábor Béla és Vágon Márta emlékezései voltak láthatók, de ezeken kívül még elég sokat összegyűjtöttem. Konkrétan ugye miről is beszélünk, úgy láttam, ezt senki se foglalta még össze. Tehát a Szép szó első száma 1936 márciusi, az utolsó a 35-36-os, 1939. július-augusztusi keltezésű. A dupla számok miatt ez fizikailag 30 füzetet jelent, kezdetben 3, majd 5, végül 6 szám egybekötésével, külön címlappal kötetként is forgalmazták a folyóiratot, összesen 8 kötet készült el. A Fejlécen és az impresszumban szerkesztőként az első 3 számban 1936. március, április, május csak Ignótus Pál és József Attila szerepel. Azonban már a kezdetektől számolnunk kell Fejtő Ferenccel is, mert a folyóirat alapításáról szóló megállapodásban, ami mögöttem megjelent már korábban, ez áll, idézem, a lap szellemi irányítását és a szerkesztése járó munkákat a szerkesztőbizottság látja el, melynek tagjai Fejtő, Ignótus és József urak. Egyébként a későbbi Dolmándi Lászlóval kötött Pantheon megállapodásban is pontosan ugyanez áll. Fejtő egy visszaemlékezésben, amikor Vértes Györggyel vitatkozott, azt mondta, hogy azért nem került fel rögtön a neve, mert nagyon szoros rendőrségi megfigyelés alatt állt abban az időszakban, és nem akarta, hogy ez problémát okozzon a lap megjelenésében. Később ez megoldódott, és akkor már megjelenhetett rajta a neve. De a kezdetektől 3-an szerkesztették egyenrangúan a lapot. Ő ezt nyilatkozta. Az 1936. júniusi 4.-5. Mai magyarok, régi magyarokról alcímű tematikus szám címlapján jelent meg először Fejtő Ferenc neve, mint a tanulmány antológia összeállítója. A lapszám élén József Attila a Dunánál című verse áll, ezt követi 14 tanulmány, közte az idősebb Ignótusé és Babicsé, akinek ez az egyetlen publikációja a Szép szóban. A végén pedig a lap programját megfogalmazó és az eddigi számokat ismertető előfizetési felhívás áll. Ez utóbbira még visszatérek. A 6. 1936. július-augusztusi és a 7. szeptemberi számoknak sem a címlapján, sem az impresszumában nem szerepel Fejtő, mint szerkesztő. A 8. októberi szám impresszuma és a 8., 9., 10. számokat tartalmazó 3. kötet címlapja az első, amely Fejtőt szerkesztőként jegyzi. A 11. számtól 1937. júniusától az egyes füzetek fejlécén is megjelenik Fejtő, mármint társszerkesztő. Az 1937. decemberi számolása szerint a 20., fizikailag a 18. kötet az utolsó, melyen már gyászkeretben József Attila szerkesztőként szerepel. Az 1936. januári-februári 21. és a márciusi 22. számban a Fejlécen és a 21.-25. számokat tartalmazó 6. kötet címlapján szerkesztőbizottság áll, betűrendben így.
Fejtő Ferenc, Gáspár Zoltán, Hatvani Bertalan, Ignótus Pál, Remennyik Zsigmond. Az impresszum viszont csak Ignótus Pált és Fejtőt tünteti fel, mint felelős szerkesztőt és szerkesztőt. Az áprilisi 23. számtól a Fejlét szerkesztő bizottságából már hiányzik Hatvani neve, Fejtői ott van, de a Szép Szó híreiben közlik, hogy külföldi tanulmányútra indult, és munkaköré távollétében Gáspár Zoltán veszi át. Az impresszum ugyanaz, mint az előző számban. A májusi 24. számtól az impresszum a Fejlét szerint közli a szerkesztőbizottságot, majd felelős szerkesztőként Gáspár Zoltánt. Főmunkatársakról is találunk információt egyes számokban. A Szép Szó hírei rovat így említi Horváth Bélát, Németh Andort, Hatvani Bertalant. A figyelő rovatban pedig Horváth Béla ír Remennyik Zsigmondról, Gáspár Zoltánról és Ignótus Pálról főmunkatársként. Nem tünteti fel a Szép Szó sehol, de más belső munkatársak is voltak. 1936 őszén Vágó Márta is a szerkesztőség tagja lett, úgy fogalmazott, mint szerkesztőségi titkárféle. Valójában ő is főmunkatársi funkciót látott el, publikált is alapban. Visszaemlékezések és levelezések alapján a szerkesztőségi értekezleteken időnként részt vett Horváth Tibor, Bóka László, Erdős Jenő is. A 8 szerkesztői jegyzet segített, Máté? Ugye itt mögöttem megjelentek ezek a szerkesztői jegyzetek, nincs idő őket mind felolvasni, és így gondoltam, kiosztmány is lett meg itt mögöttem is megjelentek. Az első számba 1936. március Holt Dezső írt portrét Hendrik de Manról. A tanulmány zárlatát csillagozta meg a szerkesztő, idézem a lábjegyzetet, mert ez nagyon rövid, ezzel így nem értünk egyet. A kérdés elméleti megvitatására visszatérünk, Terk. A zárlatban kifejtett gondolattal József Attila nem sokkal korábban már vitába szállt a szerző Új szocializmus című Hendrik de Mannak ajánlott könyvéről írt bírálatában. Verdota György kritikai kiadásunkban utal erre a lábjegyzetre, és úgy véli, a fordított marxi prioritási elv elméleti megvitatásáról szóló szerkesztői ígéretnek Fejtő Ferenc korszerűtlen beszélgetése tett eleget a Szép Szó 7. 1936. szeptemberi számában. A lábjegyzet, úgy vélem viszont, maga inkább József Attilára val, sőt az is, hogy Holt Dezső cikke egyáltalán megjelent a figyelő rovatban. És akkor ott a legelső a kiosztmányban az a bekezdés, amit vitat a szerkesztő. A második. Ugyanebben a számban jelent meg Takács Ferenc a mezőgazdasági dolgozók biztosítása ügyében című elemzése. Alatta egy kommentár áll, ez is nagyon rövid, ezt felolvasom. És itt derül ki, hogy szerkesztő és nem szerkesztőség, tehát egy konkrét ember. Szerkesztői megjegyzés, 2. pont, érdeklődve és reménykedve várjuk a különféle szócsövek válaszát erre a felhívásra. Takács Ferenc cikkével tökéletesen egyetértünk. Ehhez kapcsolódik a második 1936. áprilisi számban a Szép Szó hírei rovat egy aláírás nélküli közleménye, ami egy vitát indít a Takács Ferenc cikke kapcsán. Ez is megjelent korábban a kivetítőn, nem olvasom fel ezt a nem szerk aláírással írt közleményt. A harmadik. A harmadik számban 1936. május Németh Andor ismerteti Németh László Magyarság és Európa című könyvét. E téma és József Attila érdeklődési körébe tartozónak tekinthető, hiszen az emberi szerepről elkezdett fogalmazni egy kritikát, melyet nem fejezett be, kéziratban maradt fenn. A Szép Szóba egy szövegközi szerkesztői megjegyzés került, mégpedig egy idézetbe, vagyis magát Németh Lászlót igazította ki a szerkesztő egy olasz salátaféle nevével, amit a szerző nem tudott megmondani. Ez az a lapszám egyébként, mely a 80 éves Freud tiszteletére Fejléttel jelent meg. A negyedik. A 6. számban 1936. július-augusztus jelent meg Thomas Mann Freud és a jövő című előadása Hevesi András fordításában. Mann mindhárom szerkesztőnek nagyon fontos volt, de sem Fejtő, sem Ignótus Pál
apjával és József Attilával ellentétben nem különösebben érdeklődött a pszichoanalízis iránt. Az előadás közlését az 1930 májusi 3. számban a Szép szó hírei rovatban jelentették be, ez is itt volt a kivetítőm. Magában a MAN közlésben 2 csillagos lábjegyzet van. Az első a címhez kapcsolódva egy információt ad a szöveg kapcsán, ez aláírás nélküli, de a második, ez nagyon-nagyon érdekes, ha van alkalmuk, akkor lapozzanak oda. Ez egy telk aláírású, és a németül ESZ-nek elnevezett pszichikus hajtóerő legjobb magyar fordítására keresi a választ. Nem tudom, van-e időm felolvasni ezt a pársorost, vagy... Mert az a baj, hogy akkor csak kommentálom. Tehát itt különböző fordítási kísérleteket sorol föl a szerkesztő, és felszólítja az olvasókat, hogyha valakinek jobb ötlete van, akkor ezt ne tartsa magában. A fogalom megnevezésére József Attila az ember ösztönös énje kifejezést használta a Szép szó első számában, 60. Bertalan Ázsia lelke című könyvének recenziójában. A lábjegyzet által említett egyik terminus hasonló ehhez, ösztönén. 1 évvel később jelent meg az 1923-as Freudi mű, a Das Ich und das Es magyar fordítása, Holos István és Dukes Géza közös munkája, az ősvalami és az én címmel. Az új kifejezést a fordítók Kosztolányi Dezső ötletét elfogadva vezették be. A bevezetőben meg is írták, hogyan született a szó. Kosztolányi, amikor az ez szó problémájával került szembe, hosszas mérlegelés után egy alkalommal felkiáltott. Hát, mi lehet más, mint az ős valami? A 7. számban 1936. szeptember Adorján János a Földreform útja című tanulmánya elé írt egy bevezetőt a szerkesztő. Ez egy hosszú bevezető, részletesen ír a földreformról, és hogy mennyire fontos ez a kérdés, és hogy mennyire különleges Adorján Jánosnak az álláspontja ez ügyben. A tanulmány szerzője Adorján János, aki egyébként Kupcsok János néven látta meg a napvilágot, és egy pár évvel korábban változtatta a nevét Adorján Jánosra, tehát a cikk megjelenés előtt pár évvel. Jelentős szerepet játszott a 30-as évek második felének magyar agrárkérdés körüli vitáiban. Tanítói képesítése volt, mezőgazdasági szakértővé empirikusan, autodidakta módon képezte magát. Az 1920-as évek elején egy Losont környéki nagybirtokos vette fel intézőnek, és olyan jól működtette a gazdaságot, hogy pár év múlva gróf Károly Imre elhívta Érd környéki birtokai vezetésére. Itt is sikereket ért el, és amikor a birtokot felparcellázták, Károlyé megtette fővárosi tejüzeme igazgatójának. A földreform ökonómiai szempontjaival foglalkozott. Úgy vélte, a nagybirtokok megszüntetése és a földosztás a termelés és értékesítés megszervezése nélkül gazdasági összeomláshoz vezet. Gépek közös beszerzését, bérlő és értékesítő szövetkezetek alakítását propagálta, fenntartva a szövetkezetekben is az egyéni művelést. Elképzeléseit eleinte élőszóban, személyes megbeszélésekben, ankétokon, vitákon, például a PTOE-ban terjesztette elő. 1934-ben került kapcsolatba Balcsi Zsilinszky Endre és Féja Géza köreivel, és az ő hatásukra kezdte a nagyobb nyilvánosság számára is írásba foglalni ideáit. A Szép szóban megjelenik az első ilyen munkája. Ugyanitt egyébként egy Balcsi Zsilinszky Endre cikk is van. Ő a figyelő rovatban Málnási Ödönnek azzal a Felbölcsi tanulmányával száll vitába, amit a Fejtő szerkesztette Mai magyarok régi magyarokról című tematikus szépszószámban jelent meg. Úgy vélem, az Adorjánéhoz hasonló ökonomiai szempontú megközelítés érzékelhető a Balta Miklós Társaság Ki a faluba című röpiratának zálatában. Ez is megjelent mögöttem, és alá is húzigáltam azokat a részeket, amik teljesen megegyeznek Adorján János elképzeléseivel.
Még megemlítem, hogy az új szellemi front kapcsán írt a földreformról, így írt a földreformról József Attila. A papi és a világi nagybirtok elleni harcban a kormány természetes szövetsége a mezőgazdasági munkásság és a kisparasság volna. Ezt nem idézem tovább, szerintem mindenki ismeri. Jó, már nem sok van. A 6. A 18. számban 1937. október a Figyelő rovatban jelent meg Bóka László Quid hoc hominus est című írása. A címhez is fűződik egy lábjegyzet, ez is megjelent mögöttem, ott van a kiosztmányban. Bóka cikkére Gáspár Zoltán Egyszerű kérdések, bonyolult válaszok című írása reflektál a 19. számban 1937. november. Bóka így ír Gáspár Zoltánról és erről a cikkről. A szép szónál ő volt az, aki oktalan, hamis népi urbánus ellentét ellen tudatosan harcolt, s aki minden harmadik utas megoldást egyre határozottabban elutasított. Egy vita során, erről még nincs módom írni, írott emlékei meglehetők a szép szóban. Az én akkori harmadik utas álláspontommal is perbeszállt, és súlyos szavakat vagdostunk egymás fejéhez a nyilvánosság előtt, még súlyosabbakat néztem közt, illetve a szép szó legszűkebb közösségében. Addig sértegettük egymást, míg össze nem barátkoztunk, jól lehet, nekem kellett feladnom álláspontomat. Itt érdemes említést tenni egy fontos levélről, ami ugyan jóval korábbi, viszont Bókáról is szól. Legfőképp azért jelentős, mert pontos információt ad a lap szerkesztéséről. Ignotus írta József Attilának 36. augusztus 5-én, a lényeget idézem, szeretném, ha mielőbb megkezdenék szép sorjában jegyzetekkel ellátva a nálad lévő kéziratok visszaküldését. Jegyzetekkel ellátva. Különösen sürgős volna, amennyire emlékszem rájuk, sőt, én remennyik hont. Ma találkoztam Bóka Lászlóval, megbeszéltem vele, hogy majd küld neked verseket, össze lesz egy hosszabb nyelvbölcseleti munkája, ezen kívül feltételesen megbíztam, hogy írjon recenziókat Nyírőről, Tamásiról, Kodolányiról. Mindesetre jó volna, ha te is megértád, van-e ezzel ellen észrevételed, vélekedjünk bárhogyan Bókáról. Ezután még egy csomó levél keletkezett, mert hogy József Attila nem küldte vissza ezeket a cikkeket, abból idézve is lett. Egyébként ugye akkor augusztus-szeptemberben Balatonszászon nyaralt, és úgy tudni a levelekből, hogy Sólyom Janka miatt egy ilyen rövid szerelmi fellángolás volt, hanyagolta el szerkesztői munkáját. Ami különösen érdekes, hogy ez a 3 szerző, akit neki kellett volna jegyzetekkel ellátva visszaküldeni, nem is jelent meg egyáltalán a szép szóban, tehát senki nem vette át azt ő szerkesztői feladatát, hanem akkor ezek kimaradtak. A 7. A korábban már említett 19. szám, 1937. november, közli Majnhány Károly a modern háborúk keletkezésének pszichológiájához című 2 részes tanulmányának befejező közleményét, és itt a szerző jegyzetei alá írt egy kommentárt a szerkesztő magáról, hogy hogyan keletkezett a cikk, és hogy hogyan kapták meg. És az utolsó, ugyanebben a számban a Figyelő rovatban jelent meg Jócsik Lajos, a Kisebbségek és a Magyarság című cikke, és a címhez fűzött egy lábjegyzetet a szerkesztő, azt, hogy a Mi a Magyar Most könyvnapi kötettel kapcsolatos ez a Svatkó Pál tanulmány. Van még időm? Nincs. Jó. Annyit mondanék még, hogy itt mögöttem megjelentek ilyen különböző érdekes nyomtatványok. Ezeket azért mutogattam meg, mert ezek a nyomtatványok egy kivétellel egyáltalán nem ismertek. És ami egyedül ismert, az a bizonyos ilyen leporelló, ami a szép szó előfizetési felhívása, szép szó programja. Ugye említettem, hogy majd erre visszatérek. Na most, képzeljék el, hogy találtam még egy ilyen leporellót, szerintem azért nem fedezte föl a kutatótársadalom, ugyan itt van a PIM-ben, de nem a kézirattárban van, hanem a könyvtárnak a kis nyomtatványtárában. Szóval
ennek a leporellónak csak egy kis darabja maradt meg, de mivel én kikértem mind a kettőt, föltűnt a méretkülönbség, hogy ez egy nagyobb, tehát ez egy más leporelló, és amikor megfordítottam, láttam, hogy teljesen más, tehát hátul egy ilyen nagyon személyes hangvételű kiáltvány olvasható a kedves barátaihoz, az írójának, hogy kedves barátaink, légy szíves, rendeljétek meg ezt a lapot. Szóval nem lehetetlen, hogy a TC mégis egy ilyen leporelló formában is napvilágra került, mert hogy ez a kedves barátaim, és akkor alatta van egy ilyen, hogy adjátok meg a barátok nevét, akik még előfizethetik. Szóval lehetséges, hogy ebből készült egy leporelló, és akkor több ilyen meghívót is bemutattam, az egyik ez a PTUE est volt, a másik ez a Thomas Mann est, és a Thomas Mann estnek volt egy ilyen stentlilezett meghívója is, csak az előfizetők számára. Ezeket így bemutattam, lehet, hogy majd nyomtatásban akkor majd részletesen is megismerhetitek. Vitának, kérdéseknek kellene lehetőséget biztosítani. Az a kérdés, hogy mennyire van időnk. Az ebéd szempontjából abszolút. Nem tudom, itt Aranka, vagy valaki, aki ebben a dologban. Igen, Panni? Van még egy pár percünk? Nem értem. Igen, akkor kérem, hogy Agáda Péter. Csunderlik Péterhez lenne egy Csunderlik Péter előadásához egy kérdésem és egy kiegészítésem. Hol van a K-havas hagyaték, illetve Rudas Klára, az özvegye, akit én személyesen egyébként ismertem, őrzött-e jelentős mennyiségű kéziratot? Van-e lehetőség arra, hogy egy kvázi teljes kiadást előkészítsél? Mert nagyon jó lenne. A másik csak egy apró megjegyzés, hogy a Gáspár Zoltán mellett a K-havasnak és a Reményinek volt döntő szerepe abban, hogy Fejtő és Ignótusz emigrálása után vitték tovább a szép szót. Köszönöm. Az egyik dolog, amit akkor én addig, amíg nincs egy újabb kérdés, az egyik dolog, amit Mercs Istvánnak az előadásához szeretnék hozzászólni, az az érdekes az Ignótusz Pálék generációjának a nyugatos generációhoz, tehát a nyugat első nemzedékének a jeles kiemelkedő képviselőihez való viszonyát illetően, hogy is mondjam, nem mértek egyenlő mércével. Tehát addig, amíg Babics-sal szemben elég komoly ellenvetéseket tettek, komoly ellenszem nyilvánult meg, József Attila is hol pozitívan, hol negatívan nyilatkozott akkor is már, amikor már a Babicshoz való viszonya úgy nagyjából rendeződött. Kosztolányi mindenképpen kiemelt szerepet játszott a szépszósok számára, annak ellenére, hogy a Kosztolányi az, aki a szépszóban nem szerepelt, az ő neve a tartalomjegyzékből hiányzik, a mai magyarok, régi magyarokból a tartalomjegyzékéből. Természetesen nem véletlen, azért hiányzik, mert Kosztolányi akkor már súlyos beteg volt. A szerkesztőség meg is látogatta a kórházba, tehát szimpatizáltak Kosztolányival. Ignótusz Pál szóvá tette azt, hogy a 1936. júniusában Budapesten tartott nemzetközi konferencián a humanizmusról összejöttek Európa nagy tudósai, Paul Valéry elnökölt, Thomas Mann is jelen volt, mások is, hogy ahelyett, hogy a magyar hivatalossággal való kapcsolatot forszírozták volna, mármint ennek a konferenciának a résztvevői, ahelyett elmehettek volna beteg Kosztolányit meglátogatni a kórházba. Tehát maga Ignótusz Pál ezt a kritikusan szóvá tette, tehát Kosztolányi kiemelt szerepet játszott, és az érdekes az, hogy Móricz annak ellenére, hogy a nemzeti koncentrációt
Babics és Móricz együtt hirdették meg, együtt váltották le Ignotus Hugót a Nyugatnak a címlapjáról, és együtt lettek a Nyugat folyóiratnak a szerkesztői. Ennek ellenére Babics-sal szembe ellenszenvet éreztek, és Móricznak megbocsátottak, és Móricznak sokkal komolyabb, pozitívabb szerepet szántak, és juttattak, és biztosítottak a szép szóban. Érdekes, hogy ennek vajon mi lehet az oka, ennek a kettős mércének, amit alkalmaztak a nyugatosok. Ez a Mercs előadásához kapcsolódik. A másik dolog a Csunderlik Péternek az előadásával kapcsolatban, amit már a Péter említett, ugye a szép szónak sajnálatos módon van két korszaka. Az első korszakában ugye akár milyen szerepet is kapottak ezek a személyek, akikről ma itt szó volt. József Attila, Ignotus Pál, Fejtő Ferenc, ők voltak az első korszaknak a mérvadó szerkesztői és főszereplői, Németh Andor, stb. És volt a második korszak, ugye József Attila öngyilkos lesz, Fejtőnek el kell hagyni az országot, mert bebörtönözték volna. Ignotus Pál a zsidó törvények elől menekül el Hatvary Bertalan hasonló módon. Tehát itt a szép szónak van egy második leszálló ága, amely leszálló ágat nem a szép szó a hibás, hanem azok a történelmi körülmények, ez a mostoha történelmi körülmények, amelyek között a szép szónak működnie kellett, és ebben a korszakban ugye kulcs szerepet játszott Gáspár Zoltán, ő mint szerkesztő, és hát K. Havas Géza ekkor jutott. Tehát itt tulajdonképpen átrendeződés történt a szép szó történetében, amelyik ugye nagyjából 38 őszi, 38 vége felé következett be, és a szép szónak ez az utolsó korszak, ez már a Gáspár Zoltán, K. Havas Géza féle korszak volt. Nagyon érdekes volt az Évának az előadása, ez mutatja azt, hogy a filológiának még mindig nagyon sok, és a textológiának még mindig nagyon fontos szerepe van, és Tóth Bélának úgy látszik igaza van, hogy az irodalomtudomány az a textológia segédtudomány, csak... Én csak arra a felvetett kérdésre szeretnék reagálni, hogy Móricz miért igen, és Babics miért nem. Erre egyszerű válaszolni, van amire nehezebb. Egyszerű válaszolni azért, mert Babics a politika mentesség irányába ment el, és ezt tulajdonképpen megalkuvásként fogták föl. Nem alaptalanul. Egyébként a Angyalosi Gergely előadásában is, ugye a Ignotusszal való konfrontációban Babics nem volt jellemóriás. Kénytelen vagyok ezt világossá tenni. E tekintetben abszolút kritikus szemmel nézték. Na most Móricztál egész más a helyzet. Móricz, hogy mondjam, a status quo-nak egyik legkeményebb, hogy mondjam, kritikusa volt, és őt annak megfelelően is kezelték. A Gömbössel való parolázásban is, ahol jelen volt Móricz, olyan speechet tartott, hogy ezek után nem volt remény arra, hogy együttműködhessenek Gömbösékkel. Tehát ez ami könnyebben megmagyarázni, amit nehéz megmagyarázni, hogy lehet, hogy Kosztolányival viszont annyira elnézőek voltak. Nem csak, hogy elnézőek voltak, rajongtak Kosztolányiért. Kosztolányi halála után tulajdonképpen körülbelül majdnem olyan emlékszám készült a szép szóban, mint József Attila halála után. Na most a József Attila és a Kosztolányi kapcsolat jó. Egyetértek, ezzel teljesen egyetértek, csak az a probléma, hogy nem csak József Attilának volt, hanem Ignotus Pálnak is. Annak az Ignotus Pálnak, aki nagyon kényes volt a becsület terén, és Kosztolányi se volt makulátlan politikai szempontból, ugye, és ennek ellenére. Szóval valami olyan kultusz volt, nekem még ez nagyon tetszik, szóval ne értsük félre, szóval, de hogy nem számított, pedig hát ugye az a pardon rovat, az pardon rovat volt, és az nem volt pardon rovat tulajdonképpen. Most érted, az minden volt, csak nem volt pardon. Na most az kétségtelen viszont, hogyha megnézzük Kosztolányi Édes Anna című művét, biztos vagyok abban, hogy elővette a pardon rovat cikkeit Kosztolányi, és enként módszeresen az ellenkezőjét írta meg a szép szó utalásaiban.
nagyon finom utalásaiban. Tehát felhasználta azokat az információkat, de megfordította azokat. Na most lehetséges, hogy magának a Kosztolányinak, aki szintén azért, ha nem is helyezkedett szemben, sőt, a politika mentességet is időnként képviselte, de egészen másképpen, mint Babics. Nagyon nagy a különbség a Kosztolányi és a Babics álláspontja között, annak ellenére, hogy látszólag egybecsengenek. Tessék, ha van még kérdés, hozzászólás. Akkor megadom előadónak a szót. Köszönöm szépen a kérdést. Az az igazság, hogy én nem itt a kutató, hanem inkább a rajongó, kommentáló szerepében vettem elő Kálvas Géza publicisztikáit a napokban, úgyhogy nem tudok válaszolni arra, hogy hol lehet esetleges hagyatéka Kálvas Gézának. Viszont ami most megragadott engem, és most látok egy kutatási irányt, az az, hogy én a nyarat a Columbia Egyetemen töltöttem vendégkutatóként, ahol Jászai Oszkár amerikai hagyatékát tanulmányozhattam, úgyhogy Litván György, Veres András és Takács József nyomában főleg engem Jászainak a liberális szocializmusa érdekel, az a koncepció, amiben ő részben a 30-as években a New Deal vitákhoz kapcsolódott be, amiben először nagy reményeket fűzött, majd kritizálta a New Dealt, és ennek a New Dealnek van egy recepciója Magyarországon, tehát mind a századunkban, mind a szép szóban is. És arra gondoltam, hogy ezt kell majd inkább megnéznem, pláne azért, mert hogy én amikor bő 15 évvel ezelőtt olvasgattam Kálvas Gézát, nem azok az írásai maradtak meg a fejemben és az emlékezetemben, amiket John Stuart Millről írt, vagy amiket mondjuk Eötvös Józsefről írt. Ugye Eötvös József nagy problémája volt, hogy a szabadságot és az egyenlőséget miképpen lehetne összeegyeztetni. És ez a liberális szocialisták is erre törekedtek. És Kálvas Gézának szintén van erre egy vállalkozása, egy próbálkozása, úgyhogy azt hiszem ez lesz inkább az az irány, ahova én tovább mennék az elkövetkezőkben. Adalékként még ehhez a kérdéshez azt mondanám el, Ignotus Pálnál olvasható a Csipke Rózsa című emlékiratában, hogy Attila szeretett játszani a szavakkal, és azt mondta nekem egyszer, hogy legyünk liberális kommunisták. Ugye, tehát nagyjából ezt úgy kell érteni, hogy a Ignotus Pál liberális, József Attila kommunista, és a kettőt próbáljuk meg összeötvözni. Tehát ez a fajta gondolat, ez érdekes volt, ha tréfásan is, de elő. Köszönöm szépen én is a kérdést. A nyugat első nemzedékének tagjaihoz való ambivalens, vagy éppen szeretetteljes viszony. Hát egyrészt a politikai állásfoglalás az egyik része, a másik része akár a lapszerkesztés, akár a különféle, tehát amit Móricz munkaként fölvállalt, és amit ő letalpalt ebben az országban, az azért ritkaság számba megy. Ez ugye követésre is talált 38-ban, bár ugye megpróbáltak belőle kimászni a szívszó szerkesztői, de aztán csak összejött nekik is a csehszlovákiai útjuk. És hát természetesen is talán ebben a legfontosabb a személyes kapcsolat. Tehát egyszerűen Móricznak volt egy olyan, a Cine szedett össze egy ilyen visszaemlékezés gyűjteményt, az a cím, egy rangrejtett fejedelem. Tehát, hogyha Móric valahol megjelent, ez egy képesség, akkor ő ott volt. Babicstól viszont pont a Csipke Rózsában is többször említi Ignotus Pál, hogy szinte viszonyogtak. Tehát ahogy viselkedett, ahogy megszólalt, ahogy egyébként Ignotus Pál nagyon jó véleménye volt a költészetéről, és mindig győzködte a Csipke Rózsa szerint is József Attilát, hogy ne szekálja Babicsot, aki egyébként pont ebből a visszakérdésből is kiderül, hihetetlen mennyiségű Babics verset tudott. Tehát ebben is van egy ilyen ambivalens kapcsolat. És még egy nevet azért kiemelnék a nyugat első nemzedékéből, aki soha nem publikált a labban, hát ugye Kosztolányi egyszerűen az életrajzi körülmények miatt nem tehetett ennek eleget, Karinti, aki ugye az Emlékesten viszont ott volt. Tehát igazándiból ez az egész konfliktus, ami a nyugat első nemzedéke és a szívszónak a József Attila, illetve Ignotus kapcsán, amire tanár úr is foglalkozott az egyik cikkében, az új forrásban talán, az alapvetően ilyen személyes nexusokon is múlott nagyon-nagyon erősen.
Tehát ezt nem szabad kihagynunk. Karintit szerették, tehát Karintit befogadták. Köszönöm szépen. Akkor 1:30-kor kezdődik a délutáni szeánsz. Arra kérem azokat, akik a előadókat, hogy elmennénk együtt ebédelni a Kossuth Klubba. Kossuth Klubba, igen. Úgyhogy aki... Na most, igen, na most az előadó, ez kié? Azért ez a merch, az kapott már ebből az én kötetemből kapott. Nem. Tessék? Hogy?